Sziasztok srácok, lányok, én Nőm Krisz vagyok, és ebben a mai videóban eventezni fogunk a Steel Brainrotban. És egyébként szeretném azzal kezdeni a videót, hogy nem fogjátok hallani, mert nagyon hangos a játék, meg még azt szeretném mondani, hogy nézőim, akik így nézitek, egy csomóan egyébként nem vagytok feliratkozva. Oké, Léci, nyomjátok meg vagy iratkozzatok fel, és nyomjátok meg a csengőt is, hogy lássátok, hogy értitek, hogy teszek ki videót. Na mindegy, és igazából most lehet, hogy nagyon sok idő lesz a videó, mert ugye event lesz, de remélem nem zavart titeket. Pillanat, bocsánat, mert egy kicsit csöndbe leszek. Sajnálom, az osztálytársaim miatt kicsit hülyék. Bocsánat. És véletlenül mondtam, hogy rosszul, nem hülyék, hanem csak így véletlenül így rosszul miért így bekattantak, sajnálom. Milyen cuccom van, lesz az itt a maráj. Hát ne zavarjon titeket az, hogy így bent vannak az osztálytársaim is, mert csak így tudtuk megoldani. Bocsánat, csak kicsit furák. Remélem, egyébként tisztán hallatok. Mindjárt mondom, hogy hány perc múlva kezdődik az event, 15 perc múlva, vagy 11, valami ilyesmi. Csak bocsássatok meg, ne olvassátok a chatet, mert is így furák az osztálytársaim. A 5 perc múlva mondom, sajnálom. Sajnálom. Kicsit igazából így csöndbe leszek, amíg nem kezdődik az event. De egyébként kiürítettem a bázisomat, úgyhogy teljesen tele volt az egész, csak miattatok a videó miatt. Gyerüljetek neki. Mert igazából úgy volt, hogy alapjáraton nem lesz videó, csak kipattant az agyamból egy ötlet, hogy nem volt már videó régóta, és ezért most értitek.
Ne foglalkozzatok vele, mert légy csak kicsit így, nem tudom, mi történt velük, hagyjuk. Ja, egyébként lássátok, hogy 575 billió van, úgyhogy bőven lesz pénzem a dolgokra. Három perc múlva kezdődik az event, juhú! Elként bocsánat, hogy így nyomtatlak titeket. Már kezdődik az első yellow look-et. De hol van a bubblegum machine? Én tudjátok, hogyha valaki ismeri a Szíra Brainrotot, hogyha nem, akkor így... hogy mondjam, így keressetek rá, hogy mi az. De egyébként ugye van ugye a Lavaca Saturnita. Az egyébként azt szeretném mondani, hogy ezt nem nagyon éri megvenni, mert például bármelyik más Secret jobban termel. Sajnálom. Úgyhogy igazából, ja. Képzeljétek el, nekem a másik akkuntomon van egy dul, ami kb. 1 millió effekt van, és nagyon jól termel. Ja, és képzeljétek el, osztálytársamnak van olyan, hogy Los Tung Szítosz. Oké, ez komoly. Egy perc múlva kezdődik az event, úgyhogy 8-kor, igen. Nagyon jó. Én bocsánat, hogyha így beígértem így 8-kor, hogy akkor lesz kint videó, csak úgy értettem, hogy akkor készítem el. Egyébként remélem nem zavart titeket, hogy nincsen a játéknak hangja. Kezdődik az event! Skacok, kezdődik az event, remélem eljön valami jó cucc. Látjátok, ezt így kell, még soha nem voltam ilyen. Szia, Szami! Na jó, az nekem kell. School. Ez a jó pont, Ying Yang. Yes, sir. Látjátok, egyébként ez elvileg admin abuse, de nem tudom, mert azt mondták nekem. Ne haragudjatok meg, hogyha rosszul mondom. De jó! Which fuse, ez mi? Ja, which fuse, megvan, sajnálom. Thank you. Lucky block, lucky block. Ne. Sajnálom, hogy a sötétséget látok, csak sajnálom, ez van. Mumian Balabú! Mi ez, gyerek, egy ilyen? Örüljetek neki, hogy ezt nem halljátok meg irányító zene. Jó, mi az, hogy Candy? Sajnálom, csak még nem voltam ilyen eventem.
Ó, viszont szeretem ezt a zenét, csak nem lett benne a videóban. Pont megvették előlem a Lost Lucky blokkot, pedig nekem még nem is volt olyan mindegy. Én ezt a Skull, ezt eladom. Ne haragudjatok meg. Majd szerintem egyszer lesz nézői sorsolás, de azt szerintem majd az event végén lesz, hogyha így akarjátok. Hogyha így be lesz kapcsolva itt a komment, akkor így szavazhattok. Vagy nem tudom még, hogy lesz majd a videó végén, mondom. Azt a négyszeres szerver lak van 11 percig, azért skacok, egyébként láttuk, ez egy órás videó lesz. Sorry, értek már, bocsánat. De ez mindig nagy. Nem most lesz. Meg te lehet, hogy jóságról angol. Bocsánat, hogy én nem beszélek sokat, csak most nem tudok, hogy miről, de egyébként nagyon élem. Én bocsássatok meg a lagért, csak most így tudom megoldani. Hello? Miért lagolok így? Semmi! Begülgem, Jézusom, lehet, hogy ki fogok fagyni. Nem már. Nem már, hogy ez a zene meg! Arról nem halljátok, de az a baj, kopirányítós. Okay. Aztán... Nézzétek, így kell bemenni a Bubblegum Machine-be. Bocsánat, egyébként megnézem, hány percre megy a videó. 13. Remélem tetszik nektek. Látjátok, sikerült vegyek 2 darab Ademir Lucky blokkot, és az egyik tekós is. Kezdjünk a simával. Remélem kijön a 6-7. Wow, köszönöm szépen. Remélem kijön a 6-7. Hallod? Állj már le! Ne, Los Bombitos megint. Sajnálom, guys, de ezt el kell adjam. A takosból remélem jól jön. Jöjjön ki a 6-7 vagy a Los kombináció. Mi ez? Mindegy, ezt megtartom, mert tetszik. Mi ez? Gyerekek, mi ez? Ja! Az a baj, nekem ez soha nem fog megérkezni. Sajnálom. Remélem, hogy valakinek sikerül szereznie. Sok szerencsét mindenkinek, aki van az eventen, és ha valaki játszott az eventen, akkor majd vissza tudja nézni. Remélem én Strawberry Elephant-nél volna. De miért van ez itt benn? Hát takarodj már. Hát beköltözött, és azok beköltözött hozzám egy rák. The tacos. Ez copyright is. Tacos. It's raining the tacos. De rég lettem egy gold izé. Gold Dubini Pizzerini.
Egyébként nagyon sajnálom, hogy kivették a Tung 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 Saurt a játékból. 6-szoros szerverlekre, remélem lejön valami jó. Lejön egy rossz kombináció. Jó. Az biztos, hogy nem fog lejönni. Lucky Block. Mi jön le? Jó, ez most nem kell. Jó, az most az övé. Bocsánat, hogy kiírok, akkor kicsit csöndbe vagyok. Wow, majdnem eladtam. És nem tudom, lehet, hogy a videó elején nyitottunk. Nem áll. Lejött egy jab. Ez mi? Tralala, tessék! Itt van mindenki, amikor volt tralalám, mindig azt vették. El akartak folyamatosan lopni. Tudjuk. Bro, úgyhogy már bocsánat. The Brewster Cave Low. Ez biztos nagyon jó. Bambu Sahur. Komolyan egy bambusza... Jézusom. Már mit nem talál ki ez a kis Szemi bácsi is? Kacok, mit nem talál ki ez a Szemi? De te ne! Szemi, remélem most nem sétálsz. Jöjjön egy Szemi Béz, azt adnám. És kacok, nekem az event részéről nekem a Szemi Béz a kedvencem. Tralalilo tralala, patapin, tralalilo tralala, tralalilo tralala, espressione signorata, cuica, polveroli, roli lolli, tum. Nem tudom tanulni, sajnálos vagyok. Egyébként nyugodtan bejelölhettek Robloxon. De nem zavar, csak légy, írjátok meg. Mi? Kimondtam, hogy tralalilo tralala, és lejött. Skacok, most egyébként tudod, mi lenne nagy skacok, hogy így fognák egy eprepere, harapnák, és feljön egy strawberry elephant. Az nagyon nagy lenne. Kaktu hippopóta. Ez nagyon komoly lenne, skacok, hogy nem vágnál, bocsánat. Jó, már vége. De egyébként ebből a 6-szoros szerverlákból nem jött semmi. Mostanában a szerverlákokból nem jön semmi. Szemi! Ha csáttintett a Bubblegum mesél, Jézusom. Viszont ezt kéne viselni nagyon. Hey, meg mutat le. És közben mindjárt kifagyok. Sajnálom. Lekukarácsa mindjárt fog jönni, 100%. Ez a harmadik event, ami van. Ne!
Másrészt nekem így nem jön belőle abból a Lucky Blockból olyan sok őszintén. Jó, egyet nyitunk. Spooky. Oh, kösz, laku karácsony haver. Stakós. Lesz vele lényegítesz. És kacok, egyébként lehet, hogy tele lesz a pénzem a videó végére. Ez a jó. Vagy egy frigókamélő. Na jó, ezt már le kell nyúljam. És gold ráadásul a Jab Sahur, úgyhogy majd szerencsém volt. Expresszóna színűre. Bocsánat, kacok, csak eldölt az üveg. Ez meg mi?